Jó napot kívánok! Vörös Péter vagyok a Kényelmes Utazás csomagtartó rendszerektől. A mai adásban egy igazi újdonságot mutatok be, ami kifejezetten a pick-upok számára fejlesztett tartozik. Vannak olyan pick-upos felhasználók, akiknek fontos az esztétikus és praktikus térelválasztó használata, melynek segítségével a csomagjaikat biztonságosan és rendezetten tudják szállítani és tárolni. A piacon kapható tartozékok nem elégítették ki az igényeinket, és emiatt döntöttünk a saját tervezés és kivitelezés mellett. És hogy mi ez? Most megmutatom a mögöttem látható Ford Ranger Raptorban. Ez egy ITEM alumíniumrendszer, gyári gépépítőelemekkel és a gyári tartozékaival. 40-es alumínium profil, amely rendkívül stabil, strapabíró és tökéletesen passzol az autó külső megjelenéséhez. A vázrendszer összekötését és rögzítését gyári tartozékaival, azaz a gyári sarokkötőelemekkel, horonyákkal és stopperekkel oldottuk meg, valamint a végeket pedig végzáródugóval láttuk el. Az összeszerelést és a beüzemelést követően semmiféle karbantartást nem igényel, teljes mértékben kopás és korrózióálló. Térelválasztó rögzítése a platóhoz nagyon egyszerű. A platóbélés kiszerelése és átalakítása nem szükséges. A rendszert kifeszítjük a platóbélésbe, ami az oldallapokhoz és a plató aljára rögzül 4 darab gumistalppal. A térelválasztó figyelembe veszi a kerékjáratíveket, és ennek köszönhetően a platónak a teljes hosszán állítható és az adott csomaghoz rögzíthető. Ez a rendszer tovább bővíthető és egyedi igények alapján átalakítható. És milyen pick-upokhoz használható? A válasz egyszerű. Előzetes felmérés után bármilyen típusba kivitelezhető és használható. Igény esetén műszaki rajzot vagy 3D-s látványtervet is biztosítunk, amely segít az elképzelések megvalósításában. A berendezés tökéletesen passzol a gyári vagy az utángyártott platóbélésekbe, illetve a rolóval vagy a roló nélküli kivitelekhez. Továbbá a platóbélések ki- és beszerelését is vállaljuk, ha a megrendelő a térelválasztót az autó karosszériájához fixen rögzíteni szeretné. Köszönjük a figyelmet, további információt pedig a videó leírásában található elérhetőségeinkben kaphatnak. Viszontlátásra!